Sziasztok! Üdvözletem minden bácsalmásról, és ismét egy vonalbejárós videó lesz, mégpedig a Csikérjei vonalat fogom bejárni, ami viszont nem erre van, hanem a másik irányba. Itt van még egy rakodóvágány és a záróraktár is. Van, és arra fele kell majd tovább menni, és ott fog kiágazni itt valahol a Csikérjei vonal. Egy kicsivel arrébb megyek, és akkor még mesélek a történetéről is. Keresek egy szélcsendesebb helyet, mert most ismét föltámadt. Nem fúj nagyon, de szerintem arra pont elég, hogy szélzajos legyen a felvétel. És itt a peron vége fele van egy vízdarú is, még a régmúlt időkről. Ugye gőzösöknek a vízzel való feltöltésére használták. És itt van egy kiágazó vágány is, egyébként ott vágányzáros odonponnál végződik. Hát ez jó kérdés, hogy ez most hova megy, mindjárt utána nézek. Na hát ennek a bejárását azt nem tervezem. Szerintem egyébként ott a gazbár is tűnik. Ezt nézzétek, van itt egy szolgálati lakás, és szerintem még egy pár lakás benne laknak is, mert látjátok a TV antennák. Ráadok is egyébként, az a vágány az egy tüzételepre, illetve késő PFT telepre vezetett csak be. Egyébként innen is bevezet egy a másik oldalról, de hát nagy jelentősége nincsen. És egyébként volt itt egy másik elveszett vágány, amit még a közlekedés politikai koncepcióban be is áldoztak, Katymár fele ment. Az állomásnak a másik oldaláról ágazott ki. Hát azt majd egy későbbi vonalbejárásnál fogom bejárni. Na, jobban utána kell nézni, hogy mennyire járható, vagy mennyire nem. Csikérjei az elvileg úgy, ahogy járható, mert a sinek végig megvannak. És hát itt van az egykori tüzételetnek a bejárata. A sinek azok még egy darabig megvannak, de sok látnivaló itt nincs. És egyébként itt van a váltókörzet vége is. És erre fele kell tovább menni. És itt még a kerítés mellett vagyunk. És ez mind az egykori tüzéptelep volt. És itt már látszik a csikériai kiágazás. És bizony ez már a csikériai vonal, és itt a 154-es, pedig Kiskunhalas fele. Megy tovább. És errefele megyünk Csikériára. Egyébként ez a 166-os vasútvonal volt, és eredeti kiépítésben Baja-Szabadka. Trianoni határ vágta ugye ketté 1920-ban, és egyébként a személyforgalom 1960-ban szűnt meg ezen a vonalon, viszont a teherforgalom 1992-ig fennmaradt, és jelenleg is menetrendi mezőben aktívként van megjelölve teherszállításra az első, azt hiszem kb. 4 kilométerre, de hát mint látjátok, attól még nem tartják karban, mert eléggé elgazosodott már, viszont gyalog, ha minden igaz, járható maradt. Hát ez majd ki fog derülni. Ugye, hogy sikerül-e bejárni, vagy nem. Ami még érdekesség, hogy a vonal felújítása felmerült egy Baja-Szeged tengely létrehozásakor. Nyilván a szerb oldalon Szabadkát és az országhatár között a sineket is felszedték. Magyar oldalon Csikériáig a sinek megvannak, sőt szerintem egy kicsit még utána is. Csak a határ közelében szedhették föl. De a távlati terv az, hogy egy Szeged-Baja kapcsolat részeként fog újraépülni. Ugye ennek az első üteme lenne a Szeged-Szabadka vonal, a most is meglévő vonal villamosítása és felújítása. De ez, ha minden igaz, akkor belátható időn belül, ami nálam egy-két évet jelent, meg is fog kezdődni. És majd utána, esetleg egy következő ütemre, lehet valamikor, de még konkrét döntés nem született erről, ennek a vonalnak a felújítása, és nyilván Bajáig a meglévő 154-es is villamosítani kéne. Hát a helyzet nem túl jó. Sok az a kázfa, és itt elég nagy a dzsincsa. Azért megpróbálok itt elmenni. Mert nagyon úgy látom, hogy kerülni se lehet. Na ezt nézzétek. Hát itt elég nagy a gaz, meg ezzel nem is tudom, hogy tudok majd átmenni. És hát nagyon megkerülni se lehet. Én még valamit kitalálok így gyorsan. Na ezt nézzétek, ez a vasúthoz tartozott bizonyára. De hogy mi volt, azt pontosan nem tudom. Na ezt nézzétek, itt van a bácsalmási bejárati jelző. És ráadásul működik. Vöröset mutat. Hát sajnos itt kerülni kellett. Egy kicsit, és itt valahol majd vissza kell menjek a sinekre. Egyelőre nem tűnik ez olyan egyszerűnek, mert azon a hatalmas nagy gazon nem tudtam átvenni. Tehát itt ilyen alsó csapásba itt a töltés alján el tudok menni, és majd valahogy vissza kell menni a sinekre. Na ezt nézzétek, hát eddig sikerült magamat előre küzdeni, itt legalább már lehet haladni a sineken.
De az is látszik, hogy itt nem mostanában járt vonat. Mindezt úgy, hogy 1992-ig volt elforgalom az első 4 kilométeren. Innen viszont legalább lehet haladni. Van egy pár szúrós akác, de ez minden. De volt ott egy pár száz méter, ahol nem tudtam, sőt inkább a szántóföldön kerültem. Itt mellette. Hát haladunk előre. Ez igazi dzsungeles vonalbejárás, viszont így lehet majd érdekes videó ebből egyszer majd a jövőben, mikor már felújítják ezt a vonalat. Még én is úgy tervezem, hogy ha legközelebb erre fogok jönni, akkor azt már vonattal fogom tenni, tehát még egyszer ezt nem fogom megcsinálni. Na, ezt nézzétek. Kicsit durvul a helyzet. Ehhez képest, ami eddig volt. Megtaláltam az első sínhiányt. Odáig még megvan, és akkor itt mindkét oldalon hiányzik egy sínszál. És innestől kezdve ismét megvan. Hát ez biztos nem hivatalos bontás volt. Ezt valamikor ellopták. De hogy miért pont ezt így a dzsungel közepén, és hogy vitték ezt el? Mi más kérdés, mondjuk. Abszolút szemerőse volt, úgyhogy itt aztán volt idejük darabolni. De csak ezt az egyet vitték el, úgy tűnik. Hát, a helyzet nem romlott, de nem is javult. És jelen esetben már ennek is örülni kell. Meg annak is, hogy ez nem akác. Attól még belém tud csimpaszkodni. És akkor itt van még egy szakasz, ami bevágásban van, és innen is eltűntek a sinek. Gyakorlatilag a talpfákon lehet lépegetni előre, de semmi. Innen szőrén szállán eltűntek a sinek. Na, és akkor itt ismét magas töltésen. Hát a sinek meg itt sincsenek már meg, sőt itt már a talpfák is eltűntek. Hát az ágyazat még megvan. Hát ezt se hiszem, hogy hivatalos bontás volt, bár azt, hogy a talpfákat is elvitték, az akár azt is jelentheti. De hát miért bontották volna föl? Most még, mert még csak az sincs, hogy kitakarították az űrszelvényt esetleg, hogy felmérik, hogy lehetne ide visszaépíteni a vasutat, mert ilyet már láttunk, hogy emiatt kitakarították. Viszont akkor kipuszolták volna az űrszelvényt is, plusz főleg, hogy a bontáshoz is ki kell. Ugye, hogy munkagépekkel be tudjanak jönni. Viszont javult a helyzet kissé. A töltésen legalább lehet haladni. Ilyen ott volt egy kisebb dzsungel. Hát vissza is vetette, hogy alig 2 kilométert haladtam egy óra alatt. Ennél azért jobb szokott lenni a tempóm. De hát muszáj volt azon, hogy azzal megküzdeni. Tovább a következő megállóhelyig még legalább 3 kilométer van. Találtam egy szelvénykövet, pedig ez az első, 234. Tehát szerintem Bajától kezdték el számolni. No, és Baja lehetett a nulla. Mert a Bácsalmástól nincs ennyi. És szintén sineket azóta se találtam. Ágyazatból maradt itt néhány kő és ennyi. Hát valahol itt jött a vasút. Térkép szerint is, meg egyébként egy szelvénykövet is találtam egyet, viszont van egy földutas átjáró, ahonnan szintén kiszedték a sineket. Akkor ez valószínűleg mégis csak tervszerű bontás volt, mert úgy egyébként nem szokták. De hogy itt pontosan hol ment, azt már nehéz nyomon követni. De innen van egy földút, amin keresztül, viszont én tudok menni. A vasútvonalat 1885. január 8-án nyitották meg. A szárnyvonal felépítménye 24,92 kg tömegű kájelű sinekből épült. A trianoni határ a vasútvonal Csikéri és Szabadka között ketté vágta. Magyarországon maradt szakaszán 1960. november 1-től megszüntették a személyforgalmat. A teherforgalmat 1992-ig fenntartották az állami gazdaság igényei miatt. 2014-ben Európai Uniós támogatással elkészültek a Szeged-Szabadka vasútvonal felújításának engedélyezési tervei, ez hasonló,
Van a vonat újjáépítésre vonatkozó környezetvédelmi és területfejlesztési vizsgálatok. 2016. november 21-én a szerb magyar kormánytalálkozón Orbán Viktor kijelentette, hogy a nemzetközi együttműködés keretében keresik a lehetőséget Szeged-Szabadka-Baja vasútvonal újjáépítéséhez. A tervek szerint a vasútvonal 120 km per óra pályasebességgel villamosított vonalként épülne újjá. Itt volt a vasút, itt már ismét az ágyazatkövek megvannak. És hát látszik, hogy se közel, se távol semmi, hogy kicsivel arrébb lesz egy műút. Ott szerintem a sinek meg lesznek az útba. Ezt nézzétek. Ezek bizony méhek. De se baj, majd másik irányból is nagy ívben fogom megkerülni. Ezt nézzétek, ez egy ritka alkalom, hogy ott van egy Bambi. Hogy ezt így látom. Ilyen közelről. Talában ilyenkor már szokott szaladni. Azért túl sok kamerára venni, mert mire meglátom, már elszalad. Valahol ott szalad Bambi. Direkt megpróbáltam nagy évbe kikerülni, hogy ne zavarjam meg, mert igazán érdekeltem eddig, pedig már vagy 10 méterre voltam tőle. Akkor elindultam balra, hogy majd egy nagy évbe kikerülöm, és akkor szaladt el. Sikerült kijutni ide az erdőbe. Akkor most kellene a vágányra visszatalálni. Ugye a méheket nagy évbe kikerültem, viszont itt volt egy csalánerdő, és nadrágon keresztül is volt, amelyik meg tudott csípni, úgyhogy nem tudom, milyen szuper csalának ezek. Valahol vissza kéne találni a vágányra, aztán meg majd el kéne írni a műutat. Na hát innen jöttem, itt volt a vágány, és nézzetek meg, itt az útátjáró. És ennyi sím megmaradt. És itt megy tovább. És bizony ott megint vannak sínek. Ezért érdekes. Innestől megint megvan a túloldal, pedig már fel vannak szedve. Hát akkor hajrá. Innen megint úgy tűnik, hogy járható. Itt egy talfa. Ezt nézzétek, eljöttünk, és innen már egész jó a telep. Csak is egy kicsit akar, hogy még odébb van az a műút, térképen közelebbnek tűnt. De már jövök egy ideje, és még sehol. És itt van még egy szakasz, ahol eltűntek a sinek. Arrafele még megvan, és itt látjátok, hogy talpfa, de a sineknek hűlt helye. Elég szakaszosan szedték itt föl. De a nyomvonal járható. És innentől kezdve ismét vannak sinek. Ott pedig van egy lyuk, ami szerintem itt volt egy jelző. Igen, egyébként hiszem bácsalmási szőlők néven 5 kilométerre bácsalmás után volt egy megálló rakodóhely. Lehet, hogy annak volt valami előjelzője, vagy jelzője, vagy mit tudom én milyen. Bár mondjuk megállónak meg nem szokott. Köztes állomás meg úgy tudom, hogy Csikériáig nem volt. De lehetett, mondjuk még hírvonali kiágazás lehetett, és akkor azt azért szokták fedezni. Hát nem tudom, majd kiderül, hogyha odaérek. Ilyenőre haladunk tovább. És azt a bizonyos miútat, amit a térkép jelzett, azt mintha földnyelte volna el, mert itt nincs. És hát most már itt kéne lennie valahol annak a bizonyos miútak, amit jelzett a térkép. És ráadásul ugye az, oda bement a Google autó is, még 2012 körül. És akkor még sinek is voltak. És bizony arról jöttem, itt van a vasút, és a miút, és a Google térkép szerint itt volt egy megállóhely, bácsalmási szőlők néven. És az viszont ott szemben ott lehetett egy őrház, csak már át van alakítva. Viszont állítólag volt itt egy rakodó is, és annak a rámpának a maradványa még egy régi képen megvolt, amit ott láttam a sútállomások vonhon. Most viszont meg már semmi. Látszik, hogy
Az átjáróban szintén megvannak a sinek, de csak ott. És errefele is, hát itt pedig bemegy itt a gazba tovább. Hát nem tudom mennyire követhető el, de viszont van mellette út, szerintem inkább ott fogok menni. És ezt nézzétek, itt az útátjáró után a kiágazás is megvan. Bizony. És egyébként azt olvasta a vasútállomásokponton, azt írták, hogy ja, itt egy biztonsági határjelző, és ott egy vágányzáró sorompó, most lásodva. Tehát a vasútállomásokponton azt írták, hogy itt az állami borgazdaságnak volt egy rakodója, és egészen 1992-ig volt kiszolgálás, de csak idáig. Tehát ezért tartották fenn a vasútvonalat. És hát látjátok, hogy itt van a kiágazás, meg a rakodóvágány, és itt van az átmenő, a fővágány. És ott arrafele szerintem még rámpát is. Ja igen, szerintem az lesz egyébként a volt oldalrakodó, csak már igen, csak benőtte a gaz. Ezt nézzétek, oldalrakodó, szintén azt hittem, hogy itt már van, de nem, itt a mellékvágány továbbra is megvan, és itt van egy rakodó. Nem volt egyszerű ide lejönni, de bizony. Tehát 1992-ig itt még rakottak. Na, esetleg urbexeseknek egy javasolt hely. Kétszintes épület, és láthatóan tök üres, és már rég nincs használva. Hát most nem fogom menni megnézni. Nincs idő mindenre. Egyébként a vasút arra van. Csak emiatt jöttem ide. A kiágazás. És ugye, mellékvágány, fővágány. És még egy útátjáró. És látjátok, itt nem egyenesen tovább megy a vágány. Ott pedig van egy napelempark. Na és ezt nézzétek. És van egy vágányzáró sorompó. És először azt hittem, hogy ez a vágány folytatódik, de nem. Arra fele kell tovább menni, viszont villanypásztor van keresztül vezetve a vágányon. Ez így érdekes lesz. És közben kiértem a műút, látjátok itt szintén. Ugye maskaköves útátjáró sinek megvannak, és itt volt valami valaha Csikéri a Vörös Erdő megállóhely, az épülete is még áll. Még az is lehet egyébként, hogy lakott, villany be van vezetve, ennyi látszik innen. És van mellette egy busz megálló, mindjárt megnézzük, hogy annak mi a neve. Hát egyébként ezen az oldalon van egy esőbeálló, a másikon még az se. És Csikéri a Vörös Erdő, ez a busz megálló neve is. Nézzük, hova lehet innen eljutni. Bajára el lehet 15-10-kor. Baja hűtőház 16-kor, Kumbaja, Bácsalmás vasútállomás, hát 13-26-kor elment az utolsó, ami oda megy, és innen már csak 4 km Csikéria. És valószínűleg itt ott volt a váróterem. Egy ilyen nem állomás volt, ez csak megállóhely. És hát megyünk tovább, itt errefele vannak a sinek. Megnézzük, mi van az belőle. Az előbb két nagy szarvast is láttam itt, mint egy karnyújtást ide elhúzni. Hát lehet, hogy lesz még. A ritkaság ilyen közelről látni. Mindenesetre nem semmi. Egyébként lassan Csikériára élek, és még lesz egy megállóhely Csikériai Szöllők néven, ahol már azt írja a vasútállomások.hu, hogy az egykori épületet lebontották. Egyébként itt lehet valami átjárója a szarvasoknak, mert az előbb itt húzott át kettő. Hát gyerünk tovább. És itt van még egy szelvénykő. Túloldalára fel van írva, hogy 190. Tehát valószínűleg az lesz. És igen, ezt elfelejtettem egyébként mondani, hogy csökkennek a számok, tehát rosszul mondtam. Nem baja, hanem Szabadka felől kezdték el szelvényezni. És egyébként az egyik sínszál fel van borítva. Tehát Szabadka innen 19 kilométerre. Egyébként ezt onnan tudjátok, hogy Szerbia nem Európai Uniós tag, tehát a határon nem lehet átmenni, viszont egyrészt a sinek nem is tartanak eddig. Másrészt meg itt ugye kerítés van a határvonalon, tehát véletlenül
nem is lehet átmenni, úgyhogy itt ez a veszély nem fenyeget, hogy határkövekre is figyelni kell. Ez különösen ilyen erdős részeken lehet problémás, hogyha nem veszed észre és véletlenül átkerülsz a másik oldalra. Ugye tiltott határátlépés, hát azért ugye a legenyhébb esetben is pénzbírság jár érte. Egyébként itt egész jól járható most már az út. És a következő földutas átjárónál lesz a csikériai szőlők megállóhely. Na, ezt nézzétek, eddig vannak sinek, és akkor innen tovább, meg innen. És egyébként valahol a bácsalmási szőlők megállók is itt kellett lennie. Na, ezt nézzétek, vége az erdei szakasznak. Egyébként a sinek megvannak, csak nem nagyon látszanak innen ki, de itt van. És hát látjátok, itt nagyon a semmi közepén, és ott tovább arra haladt a vasút. És hát szépen haladunk Csikéria fele. Néhány kilométer, és ott is vagyok. Hát csak előre. Még lesz egy megálló csikériai szőlők után, és utána jön Csikéria, és úgy tudom, hogy az állomástól is még vagy egy 100 méterig a sinek megvannak a határpont fele. Egyébként Csikéria után már a határpont sincsen messze. Csikériai szőlők megállóhely valahol itt volt, ezen a környéken. Szerintem a peron ezen az oldalon volt, de nem csak feltételezés, mert semmiféle nyomát nem találtam. Csak leírások alapján, hogy földút, ugye itt az átjárónál, mindjárt meg is mutatom, hogy ott van a sín, és arrafele kell tovább menni. Tehát itt lehetett valahol csikériai szőlők megállóhely. De semmi egyéb nyoma nincsen, és akkor innen már haladunk tovább Csikéria fele. És az már a végállomás lesz. Mert egy kicsit nehezedik a terep, de ez még járható. Csak az akácokat kell kerülgetni. Ott egy szelvénykő, 182-es. És eddig voltak meg a sinek. És itt van egy rövid szakasz, ahonnan a talfákat is elvitték. Érdekes megoldás ez a szakaszonként hiányozik a vágány, hát. És ráadásul pont olyan helyeken, ami nehezen megközelíthető. És itt is a sinek megvannak, csak éppen nem tartja semmi. Hogy belerugsz és elmozdul, mert egy darab sincs, vagy annyi sincs. És itt is már régen leestek a talpfáról is. Az egyik már ott van a bokorban a talpfa mellett. Én meg itt nem félek el. Na ezt nézzétek. Egy átjáró, ami maskaköves. Azon azok a szonos sinek vannak egyébként föld. És arra fele. Tovább, Csikéria fele. És itt van egy földút szintén a sinek mellett, úgyhogy ezt lehet követni. Még egy maskaköves út átjáró. Egyébként idáig egész jól járható volt a vágány. Innen már kevésbé lesz az, úgy látom, de mindegy, van ott egy földút mellette, ezt a zsincsát meg fogom ott kerülni. Még hogy város, egy nagy WC csésze. Ezt nézzétek, ez viszont már Csikériának az egyik őrháza, közben beijedtem a településre. És ott van az átjáró, ami azt is közelebbre megmutatom. És itt van az útátjáró. Itt még nem a vasútállomás volt, az egy kicsit beljebb van. Szóval itt van egy őrhely, ami egykor sorompóőrhely lehetett, és ezt a susnyást megkerülve mehetünk tovább az állomás fele. Szóval nem fogunk találni épületet sem, mert azt még 1996-ban lebontották, viszont vasútállomásokon túl van róla kép majd. Bevágom ide, ha megtaláltam. Illetve a képet meg fogom találni az állomást. Innen még körülbelül 100 méter előre. Ezt nézzétek, itt volt a csikériai állomás. Egy vágány, még egy vágány. Ennyi maradt. Az épület pedig szerintem valahol itt lehetett, itt volt egy nagyobb plac, és szerintem ott volt. Hát innen jobban nem lehet megközelíteni.
Hát ennyire eltűnt itt minden, hogy gyakorlatilag ide már komplet erdőnő, de hát itt volt az állomás. De már nagyon látszik. Mondjuk itt gyakorlatilag 1960 óta nem járt vonat. Innen már szerintem visszamegyek a buszhoz, mert erdefele már nincs semmi. Szerintem egyébként valahol itt lehet ezt az állomás, ezen a placon. Ez így adja magát. És akkor itt kimászok ide, és akkor visszafele már az úzon megyek. Idáig volt a dzsungelharc, most már útszélen séta lesz. Na hát eddig még eljöttem. Azából ameddig a közút elkanyarodik a vasúttól. És itt még mindig van egy mellékvágány. Tehát az állomásnak ez már a végpontja lehet. Valameddig talán ezt még lehet követni. És itt már tényleg az van, hogy ott valahol becsatlakozik. Aha, ott lesz a vonali vágányba, és akkor innen megy tovább. Ugye az országhatárig, ami még megvan belőle. Ennyi lett volna. A csikériai vonalbejárás arra körülbelül ilyen 2 kilométerre van a szervhatár. És egyébként a vágányok továbbra is megvannak, itt még bementem egy kereszteződésen át egy földúthoz, viszont egyrészt hatalmas nagy gaz van, másrészt meg nem fér már bele az időmbe, hogy végig menjek a határig, mert ugye indul a busz vissza. És egyébként úgy tudom, hogy a kerítéssel lezárt határvonalat 100 méternél jobban nem is lehet megközelíteni engedély nélkül. Úgyhogy nem is lenne értelme addig elmenni. Úgyhogy akkor ez egyelőre ennyi volt, most szépen visszabattyogok a buszig. Van még rá körülbelül fél óra, onnan átbuszozok Kelebiára. És hát Kelebiában még azért lesz idő bőven megvárni a vonatot. Legalább 2 óra. Úgyhogy akkor ez most ennyi lett volna. És már végleg, úgyhogy köszönöm, hogy ezt is megnéztétek, és majd találkozunk egy következő vonalbejáráson. Ami nem tudom, hogy mi lesz egyébként, ezt is tegnap előtt és ráadásul nem is én, illetve én találtam ki, de az új volt, hogy itt többen leszünk, csak hát ugye végül is nem élt rá senki, hát én meg hogyha már megterveztem az útvonalat, akkor már úgy voltam vele, hogy és még föl is keltem reggel, hogy akkor már eljönök és megcsinálom. Egyébként Bácsalmástól kiágazik még egy, hogy korábban megszületett volna, egyszer majd azt is be fogom járni. Csak ez ennyi lett volna, szóval megnéztétek, sziasztok!